Sziasztok! Ez egy tesztadás lesz igazából, mert hogy megérkezett minden motyóm ahhoz, hogy el tudjam kezdeni a motoros videók készítését. 3 kamerával fogok dolgozni, és azon az első úton, ha már tesztelek, akkor a 76-os úton fogok végigmenni, pedig Zalaegerszektől egészen Hévízig. Ez nagyjából egy 33 kilométeres út, a Zalai dombság egyik legjobban motorozható, legjobb minőségű útjáról van szó, és ha már végigmegyünk ezen az úton, akkor nem csak nézelődni fogunk, hanem azt is megmutogatom, hogy hol szoktak trafipaxok lenni ezen az úton, meg hát az útnak melyek a veszélyesebb részei. Szóval induljunk akkor el, és ahol szükséges, ott majd hallhatjátok a kommentáromat is. Szóval 3 kamerával fogom venni az utat. Van egy 360 fokos kamerám hátul, ott. Van egy DJI Osmo Action kamerám, még az első verzió itt lent, ezzel láttok engem. Illetve van egy DDT Ranger nevű kamerám, ami egy ilyen motoros, kerékpáros kamera, és hát elég sok mindent rögzít az út közben, mert van benne egy GPS, és rögzíti a sebességet, rögzíti a motor dőlésszögét, az emelkedőnek, a lejtőnek a dőlésszögét, szóval rengeteg mindent tud rögzíteni ez a DDT kamera, és egyelőre csak kerékpáron próbáltam, szóval motoron most először próbálom majd ki, és nagyon remélem, hogy nem fogom elhagyni, mert a konzolt, amit szerkesztettem hozzá, azt is most fogom először kipróbálni. Szóval az útnak az első fele akkor Zalaegerszeg lesz. Pontosabban ki fogunk menni Zalaegerszegről a 76-os út felé. A híres zalaegerszegi Batman szobornál, ami egyébként nem Batman szobor természetesen, hanem egy Szent István szobor, de itt a környéken mindenki Batman szobornak hívja. Itt is vagyunk, ez a 2-ös keresztes körforgalom, és ott fönt van Batman a dombtetőn. Ez pedig már a 76-os út. Itt egyébként, ahogy láthatjátok, egy 70-es táblával indítunk, és ez a 70 ez elég sokáig el fog tartani sajnos. És menet közben lesz is egy trafiboxunk, amit majd meg fogok mutatni, hogy hol van. És ez a trafibox, ez tudja mérni oda-vissza mind a két irányt, úgyhogy erre oda kell figyelni mindenképpen. És itt lesz a trafibox balra tőlem, azon az oldalon, és ahogy mondtam, mind a két oldal tudja mérni, úgyhogy nagyon óvatosan kell itt közlekedni motorral is, meg autóval is, mert az út kívánja a sebességet, nagyon jók a kanyarok, és nagyon jó az aszfalt is, nem túl veszélyes, úgy értem, hogy viszonylag kezdő motorosok is azért itt kiélhetik magukat, nincsenek őrült nagy kanyarok, nagy szögek benne, az ívek tökéletesek, nem törnek meg félúton, szóval igazából tök jól kiszámítható kanyarok, és gyakorlásra nagyon jó. Ráadásul 2 sávon haladhatunk, ami azért megint csak egy elég nagy plusz. Úgy kell
visszafognom magamat is, hogy ne száguldjak, mert benne lenne a lemperben, hogy meghúzza a motornak a szarvát, és egy kicsit gyorsabban megy. De igazából itt annyira szép a táj, hogy már csak a gyönyörködés miatt is talán érdemesebb egy kicsit lassabban menni. Trafipaxot ezen a részen nem nagyon szoktam látni, pontosabban itt nincs is nagyon hely, ahol megálljanak az autóval a rendőrök. Így aztán ez a szakasz ez viszonylag jó sebességgel teljesíthető, hogyha valaki szereti a kihívásokat. Nagyon kíváncsi leszek a kamerám felvételére, a DDP kamerának a felvételére, mert ahogy látom meglehetősen rezeg, úgyhogy előfordulhat, hogy azt nem nagyon fogom tudni felhasználni, de hát majd, ha megérkeztem, akkor kiderül, illetve hát nagyon remélem, hogy a 360 fokos kamerámat sem fogom elhagyni. Ahogy mondtam, ez az útvonal 33 km összesen oda, meg ugyanennyi vissza Zalaegerszegig, úgyhogy nem egy túl hosszú útról beszélünk. Viszont ami nagyon jó, hogy az út közben összesen 2 darab településen kell átmenni, csak is kizárólag, úgyhogy a többi része az ország. Itt szokott egyébként jobbra venni, amikor most elhagytunk bekötő útra a Trafipax, úgyhogy itt érdemes figyelni, mert hogy beállnak a rendőrök az erdőbe, a Trafipaxot meg kirakják az út szélére, és nem nagyon lehet őket észrevenni, főleg akkor, hogyha lentről jössz Keszthely felől. Innen megint 2 sávunk lesz, és lesz egy kis kanyargós szakasz, úgyhogy itt ez egy kellemes rész megint. Erdők, mezők, dombok, emelkedők és lejtők. Ez valakérem, úgyhogy tessék jól figyelni, mert ha eljön Zalába motorozni ezen a 76-os úton, szerintem mindenféleképpen kötelező lesz végig menni. Ez a kanyar egyébként egy kicsit trükkös, és nem is idefelé, vagy innen Keszthely felé, hanem visszafelé, mert hogy van benne egy törés, és az ember a kiszámítható ív helyett kap egy ilyen megtört kanyart, ami, hát itt már azért okozott balesetet, sajnos motoros kollega szállt el, sok-sok évvel ezelőtt halálos baleset is volt, úgyhogy a kanyarait érdemes figyelni. És most következik az útvonal talán legveszélyesebb kanyara, ami most már annyira nem is veszélyes, de lehet látni a táblát, itt motorosokat külön figyelmeztetik, meg 60-as tábla van, és nem véletlenül, mert hogy ez egy nagyon-nagyon rohadék kanyar. De mostanra legalább az aszfaltot megjavították, mert hogy régen ilyen nagyon sima, nagyon csúszós aszfalt volt. És amit nagyon jó tudni, hogy itt a kanyar kijáratában, ha haladunk a 60-as táblánál, még egyszer mondom, akkor itt a kanyar kijáratánál szoktak trafipaxozni. És hát igazából ezt én nagyon-nagyon utálom, és azt gondolom, hogy pont ez mutatja meg azt, hogy a rendőrség mennyire nem a biztonságra megy, hanem arra, hogy pénzt hajtson be. Mert hogyha a biztonságra menne, akkor a kanyar elé raknák a trafipaxot, hogy lelassítson mindenki a kanyarban. Viszont a kanyar mögé rakni a trafipaxot annyit jelenti, hogy a kanyarban nem fognak lassítani az emberek, viszont amikor kijönnek a kanyarból, tuti, hogy megkapják a maguk villanását, és aztán jöhet a csekk. Szóval a rendőröknek toll a fülébe szerintem.
Ahogy lehet látni, vannak, akik gyorsabban mennek, mint én, de hát én most kamerázok. Úgyhogy maradjunk annyiban, hogy hát már csak ezért sem fogok száguldozni, hogy hát a kameráim megmaradnak a motoron. Na itt az első település, ami Nagykapornak. Van itt egy szép templom, még nem voltam benne, de majd egyszer oda is be fogok menni. Egyébként állítólag Nagykapornak a felső része, nem itt a főút melletti része, hanem följebb, az kimondottan szép rész. Úgyhogy ha valaki zónába akarna költözni, és szép környékre akar költözni, ahol azért emberek is laknak körülötte, de mégsem város, akkor ez a Nagykapornak szerintem egy tök jó hely lehet. Ahogy lehet látni, az útszélén lehet kapni törpétől elkezdve mindent, szóval az osztrákokat megcélozták itt. Nekik van annyira jó ízlésük, hogy telerakják a kertjüket mindenféle ilyen iszonyatosan kicses dolgokkal. Valószínűleg nekik gyártják itt ezeket a kerti törpéket, meg egyéb ilyen kicses kerti díszeket. Persze valahol érthető a dolog, hiszen hogyha Balatonról vagy Hévízről mennek hazafelé, akkor jó eséllyel ezen az úton fognak menni. Nagyon kíváncsi vagyok, milyen lesz a mikrofonnak a minősége, mert hogy ezt a mikrofont ma kezdtem el csak tesztelni, úgyhogy itt a teszt út során avatom föl legalábbis hát így a motoros részét a dolognak, mert egy rövid videót már készítettem vele, de azt egy elektromos rolleren, azért az mégiscsak más egy kicsit. És át is értünk Nagykapornakon, innen megint egy nagyon szép rész jön egyébként. Jaj, nem megyek, nem sietek. Benne lenne, hogy húzom a szarvát, mert itt annyira jól lehet menni, annyira jól az aszfalt, és annyira nincsenek durva kanyarok, hogy az emberről benne lenne, hogy egy picit még gyorsabban menjen, de hát egyrésztről nem akarok meghalni, másrésztről meg a kameráimat féltem, úgyhogy maradok ennél a 90 km/h-nál, jó lesz ez most. Meg egyébként is ez a szabályos, ugye? Nem is szoktam én ennél gyorsabban menni. Sőt, inkább csak 80-nal, ugye? Később majd tervezek egyébként egyéb videókat is, ahol bemutatom azt is, hogy mivel dolgozom, meg mivel fogok dolgozni. Bemutatom majd a motoromat is, ami egyébként egy VFR 800, nem egy mai darab, 2002-es évjárat, de már van benne ABS, meg van változó szelepvezérlés, úgyhogy egyébként nagyon-nagyon szeretem. Ez egy ilyen sporttúra kategóriájú motor, ami mostanában mint a kiveszni látszana egy kicsit, és egyre kevesebb ilyet látok, úgyhogy én nagyon sajnálom, nem is tudom igazán, hogyha le akarnám cserélni ezt a motort, akkor mire akarnám lecserélni, mert hogy nem nagyon tudok helyette más jobbat. Már a következő helyről Trafipax-szal találkozhattok, itt is beszoktak állni jobbra ide az út végére, úgyhogy erre is azért érdemes odafigyelni. De nem ez a legrohadékabb hely egyébként Trafipax szempontjából, majd meg fogom mutatni, hogy hol van az a két hely, ahol ha nem tudod, hogy Trafipax-ra számíthatsz, akkor tuti, hogy bele fogsz futni. Csak emlékeztetőül, még mindig a 76-os úton vagyok, mégpedig Zalaegerszegről tartok Keszthely felé. Valószínűleg vissza fogok fordulni majd a hévízi körforgalomnál, a benzinkútnál, de ha egy kicsit úgy tartja kedvem, akkor lehet, hogy tovább megyek még, megnézem majd Keszthelyt is, de ezt már nem fogom rögzíteni.
Nagy forgalom, ahogy láthatjátok, nincs, mert hogy hát most már azért szeptember van, és hiába van péntek, ilyenkor már nem túl sok ember megy Balatonra. Egyébként nyár van, azért innen Egerszeg felől is viszonylag sok ember szokott Balaton felé menni, úgyhogy olyankor azért van forgalom, de ne egy testi forgalomra számítsatok, ne arra, ami az M7-esen van, vagy a 70-es úton, inkább ahhoz hasonló, mint amit most láttok, csak egy picivel több az autó, de tényleg nem sokkal. És jön. Ez kicsit megint egy élesebb kanyar, de semmi veszélyes nincs, nagyjából ilyen 80-90-100-110-es sebességgel, attól függ mennyire vagy bevállalós, be lehet venni könnyedén. Ez egy nagyon szép szakasz megint, már jön megint megettem egy autó, azt gondolja, hogy valami amatőr vagyok és azért nem megyek. Na itt jobb oldalon van egy gyönyörű horgásztó. Ez egy télen-nyáron gyönyörű egyébként, télen beszokott fagyni, iszonyatosan szép a téli táj ezen a környéken. Aha, egy Audis volt, hát nyilván az Audival menni kell, nincs mese. És akkor megérkeztünk a második faluhoz, ami Zalacsány. Innen balra lehet majd elmenni a híres fürdőhöz. Itt van Zalaszentród, meg Csehidakustán, szerintem ennek a nevét mindenki ismeri. Egyébként itt Zalában annyira furcsa település nevek vannak, hogyha nem vagy itt, akkor el sem hiszed, hogy milyen falu nevek vannak itt. Megyünk tovább a Balaton felé. Túl sokáig nem tart átmenni egyébként a falun, és itt nagyon nem szoktak mérni se, bár itt már találkoztam jobbra ezen az üres placon, ami mellett elmentem Trafipax-szal, de azért itt nem jellemző. Motorral ugye az ember egy kicsit könnyebb helyzetben van, mert legalább elől nincsen rajta rendszám. Szóval kicsivel több esélyünk van arra, hogy kikerüljük a Trafipaxokat, mint egy autósnak. De hát nyilván nem száguldozunk mi se. Most is csak 90-nel megyek, és mindig csak 90-nel megyek biztonságosan. Ahogy láthatjátok, az út egyébként tényleg tök jó minőségű. Olyannyira, hogy ez az út lehetne a világon bárhol, akár az osztrákoknál, németeknél, olaszoknál, vagy bárhol. Itt az embernek nincs panasza, nincs szétfagyva, nincs szétrepedve. Minden a helyén van, ahogy lenni kell. Úgyhogy ezen az úton tényleg élvezett motorozni. Még akkor is, hogyha egy kicsit nagyobb sebességgel szeretsz motorozni. De ahogy mondtam, ezen a 76-os úton azért sajnos haltak már meg néhányan a motorosok, és hát ez valószínűleg ennek köszönhető, hogy az ember csábítja az út minősége arra, hogy egy kicsit gyorsabban menjen. Legutóbb itt ebben a kereszteződésben volt például egy nagyon-nagyon csúnya baleset, ahol rommá tört egy motor. Azt nem tudom, hogy a motoros kollégával mi lett, de hát sok jóra nem számítok. Na, itt van az a pont, ha jól emlékszem, de majd mindjárt megerősítem, vagy cáfolom magamat. Nem, ez még mindig nem az a pont, ahol a rendőrök mérni szoktak. Bár ide is be tudnak állni jobb oldalra, de ez még mindig nem az a pont. Mert ha beállnak valahova, akkor ide állnak be jobbra, mert hogy akkor szemben jön valaki, akkor ettől a hálótól nem látja a rendőrautót. De nem is ez a rész egyébként, van még ennél egy rosszabb rész emlékeim szerint, majd ki fog derülni. Most hirtelen már azt sem tudom, hogy hol vagyok. De úgy emlékszem, van egy másik ennél rosszabb rész, ahova szinte mindig beállnak a rendőrök.
Én nem tudom, hogy ők valószínűleg keszthelyiek lehetnek egyébként, mert egy ilyen kétsávos rész és egy elválasztó háló van ott is, és hát én még nem nagyon találkoztam olyan mappal, igen, ez nem az a hely volt, amikor ne lett volna rendőr a hálós rész egyik vagy másik oldalán, tehát az egerszegi vagy a keszthelyi oldalán valahol. Közben lehetséges, hogy mégiscsak az volt az a pont, amit akartam mondani, mert hogy itt közeledünk már Hévízhez. És majd mutatom a másik pontot, ennek a középen húzódó hálónak a másik felén szoktak a rendőrök még állni. Ha jól emlékszem, ott is 70-es tábla van, ami hát vonzza őket, hogy úgy mondjam, szóval így kelleti magát az a hely, hogy beálljanak oda és mérjenek. Igen, bizony ez lesz az. Tehát akkor ott a hálónak a felső része volt az egyik ilyen turpisság, ahol be szoktak állni, és ez lesz itt alul a másik része. Ahogy láthatjátok, ha a belső sávban jövök, akkor semmit nem lehet látni a túloldalból, és ott van egy 70-es táblánk, és itt szoktak megállni a hálónak a túloldalán, hogy ne lehessen őket látni. Úgyhogy jó kis lejtő van, és hogyha itt az autósok, vagy motorosok, teljesen mindegy, a lejtőn megindulnak lefelé, akkor nem látják a rendőrt a háló másik végén, és hát itt tutira bele lehet szaladni a késbe. Úgyhogy hát erre vigyázni kell. Elég. Na, kérem szépen, itt az útnak a vége. Ez lett volna akkor a mai tesztfelvétel, amit meg akartam valósítani. És hát otthon majd persze ki fog derülni az, hogy mennyire sikerültek jól ezek a felvételek, vagy mennyire lettek rosszak. Úgyhogy köszi, ha végignézted ezt a videót, és hát majd gyere vissza, meg iratkozz fel a csatornára, mert hogy idén még akarok egy pár utat tenni, hogy télen is tudjak vágni majd nektek új és izgalmas anyagokat. Addig legyetek jók, vigyázzatok magatokra, és sziasztok!